Nagybaconban 1991 óta pünkösd másodnapján a világháborús hősökre emlékeznek. A megemlékezés első állomása 2003 óta a Kós Károly tervezte református kultúrház. Itt felelevenítik Vitéz lófő nagybaconi Nagy Vilmos vezérezredes emlékét, és koszorút helyeznek el az emléktáblánál, melyet 2003-ban állított a község önkormányzata az egykori honvédelmi miniszter emlékére. Nagybaconi Nagy Vilmos ezredes az erdővidéki származású vezetők közül a legmagasabb katonai rangot érte el. 1942. szeptember 1-e és 1943. június 8-a között Magyarország honvédelmi minisztere volt. Ő volt az a katona, az a vezető, aki ember tudott maradni az embertelen időkben, a háború szélsőséges, elvakult és gyűlölködő légkörében, amikor a döntéseket nem a magyar érdekek vezérelték. Honvédelmi miniszterként igyekezett javítani a katonák ellátásán, és jobb körülményeket biztosítani a munkaszolgálatosoknak. A németek nem nézték jó szemmel a második hadsereg megmentésére tett kísérleteit, és ellenszegülését a német felső vezetéssel szemben, emiatt lemondásra kényszerült. A nagybaconiak méltón őrzik emlékét annak az államférfinak, aki mindig szeretettel és ragaszkodással nyilatkozott a faluról. Az ünnepség az 1920-as években felállított emlékműnél folytatódott. Szeretettel köszöntök mindenkit, áldott pünkösdi ünnepeket kívánok! Újból itt vagyunk a Nagybaconi Parkban, hogy elődeink emlékét megőrizve, a hagyományokat továbbvíve, a jövőbe vetett hittel és reménnyel ma is megemlékezzünk az első és második világháború hőseiről, azokról a nagybaconi férfiakról, akik harcoltak és életüket adták a hazáért, és ezért hősként tiszteljük őket, és kegyelettel emlékezzünk rájuk. Megemlékezésünk kezdetén Simon András, Bacon község polgármestere ossza meg gondolatait önökkel. Szép jó napot kívánok! Nagy szeretettel köszöntök mindenkit, köszöntöm a megemlékezés minden résztvevőit. Újra itt vagyunk, újra és újra itt vagyunk. Megemlékezünk. Megemlékezünk egy olyan sötét történelmi időszakról, korszakról, amit jelentett 1914 és 1944. Amikor hazánk, régi hazánk részt vett egy olyan háborúba, amit ő nem akart. Nem akarta maga a magyar nemzet sem. De a nagyhatalmak, a történés szerint mondva, beleráncigálták, belekényszerítették. És ami a legnagyobb baj, hogy ebből a két háborúból, mind a kettőből vesztesen jöttünk ki. Így szétdarabolódott nemzetünk, ősi hazánk, és elfoszlott minden remény, de mégsem. Ezek a háborús időszakok mindenütt általában a Földön mai napig áldozatokat kérnek. Így Nagybacon is megtette a tőle kértet, nagy áldozatot hozott, hiszen több száz fiatal, édesapa, gyerek el kellett hagyja szeretteit, és idegen országokba kellett harcolnia egy értelmetlen dologért, és sokuk soha többé haza nem tért. Nagy fájdalmat okozva szülőknek, családtagoknak, szeretteiknek. Idegen földbe nyugszanak, alusszák örök álmukat. Emlékük legyen áldott, nyugodjanak csendesen. Megemlékezünk róluk, de megemlékezünk azokról is, kikkel a sors többé-kevésbé kedvezőbb volt, megjárva a poklok kínját, túl több éves fogságon, és végül mégis hazakerültek. Hazakerültek szeretteikhez. Ők egy kicsit szerencsésebbek voltak. De ma már nem lehetnek köztünk.
Én megkérem az ünneplőket, hogy egy perc néma csenddel adózzunk nekük. Köszönöm. Megemlékezünk évről évre, mert ez nagyon fontos. Nagyon fontos, hogy a jövő nemzedéke újabbnál újabb korosztályok tovább vigyék, és tudomást szerezzenek arról, hogy mi történt 1914-ben és 1944-ben. És hogy féltve óvják a békét. Istennek hála, jelenleg egy olyan férfi vezeti sorsunkat, világszerte bátran, kitartva, nem félve politizálva, a világ hatalmasai előtt tiszteletet nyerve, hogy békét akar a magyar nemzet. Ez hirdeti örökre mindenütt a világon. Isten óvja a magyart, Isten óvja főnökeinket, elnökeinket, vezetőinket. Isten segítsen mindenkit! Köszönjük. Most pedig a fúvós zenekart hallhatják, mint eddig is, és az ünnepség további pillanataiba is. Nagy Kinga Sarolta történelem tanárbeszéde következik. Minden ember és minden nemzet életében felvirrad a nap, mikor meg kell érteni, hogy semmire és senkire nem számíthatunk a világon. Egyedül magunkra. Ez a pillanat, mikor minden ember néha fogcsikorgatva akarata ellenére hős lesz. Márai Sándor író szavaival köszöntöm a tisztelt egybegyűlt közösséget. Pünkösd van. Ünnepel az egyház. 1991 óta Nagybacon népe ez mellett a pünkösd második napján az első és második világháború hősei előtt tiszteleg. Arra a 147 férfiről emlékezzünk meg, akik életüket adták a hazáért a két világégésben, így hősökké váltak. Nem akartak ők hősök lenni, a történelem eseményei tették őket azzá. Az országnak szüksége volt rájuk, és ők mentek. Hétköznapi emberek voltak, élni akartak, egy nyugodt életet, családjukkal, közösségükkel együtt. De a katonai esküjük kötelezte őket a helytállásra. Egy katona fő feladata a parancs teljesítése. Megtalálta őket a behívó parancs, és elvezényelte őket a harcterekre, Galíciába, Doberdóhoz, Piavéhoz, Isonzóhoz, a Donkanyarba, az Úz völgyébe. Mentek, mert ezt várták tőlük. Harcoltak, küzdöttek, sokszor megtették az ember felettit is. Felvállalták sorsukat, helytáltak, de el is estek. De hősök voltak az itthon maradottak is. Nők, gyermekek, idősek, harcképtelenek. Rájuk hárult a föld megmunkálása, az állatok gondozása, a gyermekekre és az egymásra figyelés. Közben leveleket írtak és vártak, imádkoztak, hogy a kedves családtag épségben hazaérkezzen. Nekünk kötelességünk megemlékezni róluk, és erre buzdítani a fiatalokat is, hogy cselekedeteik, áldozataik nem merüljenek feledésbe. Talán az emlékek méltó megőrzése, töretlen ápolása, ami feloldozást, megbékélést hozhat az egykori konfliktusokra. A nagybaconi iskolások tánca következik.
Katonadalok következnek Szecsete Edith előadásával. Kiakadtom kis kalapom a csárda elébe, lehajtom a fejem a barna babám ölébe. Lehajtom a fejem a barna babám ölébe, hullatom a könnyeim a rózsás kötényébe. Ezt a csárdás kis kalapot édesanyám vette, s mellé a virágot a szeretőm anyja tette. Sír az édesanyám, s a szeretőm anyja gyászol, ellenséges golyószóró választ el egymástól. Ez a kislány, barna kislány kimegy az erdőbe, szedi az ibolyát, s feltekint a magas égre. Szedi az ibolyát, s felsóhajt a magas égre. Ja Istenem, most viszik a szeretőmet a harctérre. Szedi az ibolyát, s felsóhajt a magas égre. Ja Istenem, most viszik a szeretőmet a harctérre. Azért ne szakadjunk el a pünkösdi ünnepektől sem. Iskolánk legkisebbjei egy pünkösdi népszokást fognak bemutatni. Mit ettél ma? Sós kenyeret. Mit ittál? Hideg vizet. Hol állsz? Levélen. Nézz az égre. Nem nézek. Lépj a földre. Nem lépek. Ne beszél, nem vagy királyni. Mit ettél ma? Sós kenyeret. Mit ittál? Hideg vizet. Hol állsz? Levélen. Nézz az égre. Nem nézek. Lépj a földre. Nem lépek. Kiálltad a próbát, királyné vagy. Én kicsike vagyok, nagyot nem mondhatok, szüleim házába most nyílni akarok. Ki akarok nyílni, mint pünkösdi rózsa, de ki nem nyílhatok, csak úgy illatozok. Királyt is válasszunk. Ki a legerősebb legény? Ki emeli magasra a királynét? Én! Nem ám az a rózsa, ki a kertben nyílik, hanem az a rózsa, ki egymást szereti. Nem szeretlek másért, két piros orcádért, szemed járásáért, szád mosolygásáért. Egyforma? Hogy ki az erősebb, döntse el a kakas riadal. Két kis kakas összeveszett, amelyenbe beleesett 10-100 szalmasszál, de
te vagy a király. Két szár pünkös rózsa, kihallott az útra, el akar elvadni, nincs kire szakítsa. A mai megemlékezés műsorának utolsó mozzanata néptánc. Thank you.
Most pedig felkérem Simon Kató Barna nagybaconi református lelkipásztort egy egyházi szolgálat megtartására. Itt van előttünk egy emlékmű, amelyiken nevek szerepelnek. Ezek nem csak vezeték és keresztnevek, hanem emberi sorsok. Olyan sorsok, amelyek az idő egy adott pontján megtörtek. Nem csak nevek, hanem széthullott családok. Itthon hagyott özvegyek, olyan gyermekek, akik az édesapjukat várták haza, könnyeket ejtő édesanyák, akik gyászolják a gyermeküket, édesapák, akik szomorúan gondolnak a fiaikra. Az ő nevük márványtáblára van felírva. És mégis azt mondja az Úr Jézus, hogy örüljünk annak, hogyha a nevünk fel van írva, nem akárhova, hanem a mennyek országába. Azok az emberek, akik az életüket adják az otthonukért, családjukért, hátraadják az álmukat, céljaikat, vágyaikat alárendelik egy közösségnek, én úgy gondolom, hogy azok az emberek megérdemlik, hogy a nevük fel legyen írva a mennyországba, mert ők szeretetből tudják mindezt megtenni. Ez a hozzáállás példaértékű kell legyen mindannyiunk számára. Hogy ne az legyen a fontos, hogy egymáson túllicitáljunk, ne az legyen a fontos, hogy mi személy szerint haladjunk, lehetőleg mást háttérbe szorítsunk, hanem az legyen a fontos, hogy tudjunk szeretetből élni, jó indulattal lenni, egymás, családunk, közösségünk és szülőföldünk iránt is. Akkor majd nekünk is szól ez a mondat, hogy a ti neveitek fel van írva a mennyországban. Adja a Jóisten, hogy úgy tudjunk tanulni ezeknek az embereknek az életéből, példamutatásából, hogy a mi nevünk is fel legyen írva. Amen. Istennek népe, áldjon meg téged az Úr, és őrizzen meg téged. Ragyogtassa rád arcát az Úr, és könyörüljön rajtad. Fordítsa feléd arcát az Úr, és adjon neked békességet. Amen. Most pedig felkérem azokat, akik koszorút szeretnének elhelyezni az első és második világháborús hősök emlékművénél, hogy tegyék meg azt. Általános iskola.